Köszönöm szépen, az Európai Néppárt nevében megadom a szót Dodzs Tamásnak, tessék. Miért erőltette megint a balliberális többség az Európai Parlament napirendjére a magyar kérdést? A kezdeményezés hivatalos indokai kizárólag ürügyek. Azért kellenek, hogy újra veszekedhessenek Magyarországgal. A vita oka, hogy zajlik az európai parlamenti választási kampány. És az EP balliberális többsége ebben a kampányban is támadást indított a magyar emberek ellen. De miért van önökben ez az indulat velünk szemben? Mert van egy, az európai emberek életét évtizedekre meghatározó sorskérdés, amiben a magyarok elsöprő többsége párthovatartozástól függetlenül egészen mást akar, mint önök. Ez a kérdés a bevándorlás ügye. Önök, az EP balliberális többsége alapvető jognak tekintik a tömeges bevándorlást és támogatják azt. Migráns vízumot akarnak bevezetni és legalizálni akarják az illegális migrációt. Önök az európai demográfiai problémák megoldását a migrációtól várják. A bevándorlás támogatása érdekében el akarják venni a határvédelem és a menekültügyi eljárások jogát a tagállamoktól. Önök anyagilag támogatják az illegális migrációt szervező NGO-k törvényellenes tevékenységét. Önök be- és áttelepítési kvótarendszert akarnak. Meg akarják határozni, hogy kikkel kötelező együtt élnünk a hazánkban. És önök fenyegetik, zsarolják, büntetni akarják azokat az országokat, amelyek elutasítják a bevándorlást. Önökkel szemben mi magyarok nemet mondunk a bevándorlásra. Meg akarjuk védeni az illegális bevándorlókkal szemben az országunk határait, ezzel meg akarjuk védeni az unió külső határait. Az a meggyőződésünk, hogy nem a bajt kell idehozni Európába, hanem a segítséget kell eljuttatni a bajban lévő emberekhez. A magyar és más európai polgárok biztonsága érdekében meg akarjuk szüntetni az európai életformánkat fenyegető bevándorlást. Nem másért, csak ezért van velünk bajuk. De 4 hónappal a választások előtt már végképp fölösleges a magyarokat bántaniuk. A választáson az európai emberek fognak dönteni, hogy Európa megmaradjon az európaiaké. Dziękuję bardzo za wyrażenie stanowiska Grupy Europejskiej. Köszönöm szépen. Most pedig megadom a szót Weidenholzer úrnak az SND részéről. Köszönöm szépen, elnök úr. A 7-es cikkes eljárás elindításával az Európai Parlament történelmi döntést hozott. Nem volt akkor egyszerű a döntést meghozni, és bíráltak minket azért, hogy miért tartott ez az egész ilyen sokáig. Azért volt erre szükség, mert alaposan és tüzetesen meg akartuk vizsgálni a rendelkezésre álló információkat és a pró és kontra érveket is. A parlament szeptemberben minősített egyértelmű többséggel elfogadta a jelentést. Tulajdonképpen azt várhattuk volna, hogy egy megfelelő reakció születik a tanács és Magyarország részéről, de ez nem így történt. A magyar kormány, amely korábban minden lehetőséget megragadott, hogy részt vegyen a folyamatban, azóta inkább csak semmibe veszi a parlamentet. A mai vita során is távol maradt a parlamenttől, nem kíván vitában részt venni, és nem akarja figyelembe venni az európai barátai véleményét is. Igenis, mi barátok vagyunk. És a magyar társadalom egyre nagyobb része is tiltakozik. Magyarország egyre inkább csak látszat demokrácia, ahol a médiumokat a kormány mellé állították, és az NGO-knak félniük kell az egzisztenciájukért. Az egyetemek szabadsága is veszélyben forog, és az összeesküvés elméletek helyettesítik immáron a politikai elemzéseket. Ennek háttere előtt nagyon csodálkozom azon, hogy a tanács továbbra sem tett komoly lépéseket annak érdekében, hogy közelítsen a parlament döntéséhez. Nem lehet mindegy számunkra az, hogyha egy tagállam egyre inkább eltávolodik a közös értékektől, hogyha némán és tétlenül nézzük, hogy mi történik, akkor az azt jelenti, hogy lemondtunk az európai projektről. Remélem, hogy a jelenlegi soros elnökség nem fogja tovább elodázni a dolgot. Köszönöm. Dziękuję bardzo, panu Weiden. Köszönöm.
Weidenhall szerképviselő, és most az RCL frakció nevében Visztisen képviselőt hallgatjuk meg. Érdekes, hogy újra látjuk ezt a parlamentet, hogy fölép Magyarország ellen, jogállamiság, demokrácia témáiban. A képviselők javasolták, hogy az emberektől vegyék el az utazási jogokat. Ugyanez a parlament, ezen a plenárison szavazni fogunk olyan módosítókról, amelyek eljárási szabályokra vonatkoznak, amelyek egyértelműen a többségi és a kisebbségi vélemények ütközését mutatja. Ha nem látják, hogy ez mennyire képmutató, akkor túl sokáig már itt ülnek a parlamentben, az Európai Parlamentben. Nem ismerem a pontos tartalmát itt a magyarországi kritikáknak, de azt tudom, hogy ebben az unióban az országokat nem egyformán kezelik. Amikor látjuk, hogy Katalóniában erőszakos tüntetők lépnek föl, akkor nem reagál a ház. Hogyha békés demonstrációt látunk Budapesten, akkor egyértelműen a jogállamiság megsértéséről van szó. Alapvetően az a probléma, hogy ezek a támadások, ugye több tíz évvel ezelőtt már megindult Ausztriával szemben, most Magyarországgal, Lengyelországgal szemben folytatódik az európai establishment oldaláról, és ez egyetlen dolog, ami történik ebben a házban, hogy meg akarnak szabadulni Orbán úrtól, Kaczynszki úrtól, és mindenki másról, aki közel áll ehhez, illetve akikről az Európai Parlament úgy gondolja, hogy nem tetszik a parlamentnek, hogy demokratikus úton ezeket az embereket megválasztották. Ez szégyen az Európai Parlamentre és az Európai Unióra. Köszönöm szépen, a zöld frakció nevében Judith Sargentini a szó. Köszönöm, elnök úr. Elnök úr, a következtetést kell levonnunk, hogy szeptemberben a jelentéssel megszabadulásától kezdve a helyzet csak rosszabbodott Magyarországban. Minden oka megvan arra az embereknek Magyarországon, hogy kimenjenek az utcára, és megérdemlik a mi szolidaritásunkat. Csak néhány fejleményt hadd soroljak föl, ami őszolda történt. Timmermans úr is ezt megtette, a CEU el kell, hogy hagyja, Bécsbe kell, hogy költözön, mert a New Yorki állammal a megállapodást nem írják át. Büntetik a hajléktalanokat, új közigazgatási bíróságot állítottak fel, amely az igazgatásügyi miniszter alá van rendelve. A korábbi macedón miniszterelnök, akit elítéltek, menekült jogos státusz kapott. 450 kormány melletti médiát egy rendszer alá fognak venni, és a rabszolgatörvény átment a kormányon. Látjuk azt, hogy amit mindannyian tudunk, hogy időt rabolnak el, a tanácsot ellátják rengeteg papírral, papírmunkával, azt mondják, hogy együttműködnek, de valójában csak időt húznak, ez nem meglepetés. Hogy most ez hivatalos, ez az igény a román elnökség részéről, hogy teljesíteni kell a napirendjeiket. Hát a magyar állampolgároknak megvan a joga arra, hogy védelmet kapjanak, és megvan a joguk arra, hogy tudják, hogy mi a szándékuk. Az európai választóknak megvan a joga arra, hogy tudják, hogy mi a szándéka a politikusoknak. Vállalják ezt a felelősséget. Hívjanak meg engem a tanácsba, és kezdjék el a tényleges eljárást. Elnök úr, kollégák, a néppárti frakcióban néhányan itt ülnek, ezt nagyra értékelem. Sokan nincsenek itt. Továbbra is értékelem, hogy megszavazták a jelentésemet, de azóta mit tettek, mutassák be, hogy felelősek. Elnök Sargentini asszony, lejárt az ideje. Köszönöm. Köszönöm szépen, most pedig megadom a szót Verzsi asszonynak, tessék. Köszönöm szépen, elnök úr. Magyarország fantasztikus ország, a kultúrák találkozása, Budapestenek a szimbóluma. Senki nem akarja a magyar népet megtámadni. De most Orbán Viktor egy új európai modell bajnoka akar lenni, nacionalista, migráns ellenes. Ennek a szép országnak a történelmét a feje tetejére állítja, és kontinensünkét. És ez az illiberális helyzet egyre elkomolyodik. A közigazgatás
igazgatási bíróságokat a saját ellenőrzése alá akarja vonni, a korrupció egyre elterjed, nem akarnak részt venni az európai ügyészség munkájában. Egy új jogszabályt akarnak elfogadni, amely rabszolgatörvénynek, amelyet rabszolgatörvénynek neveznek a magyarok, amely a túlmunkára utal. Most ez már 2010-ben kezdődött, ezek a fejlemények. Timmermans úr azóta követi az eseményeket, azóta mi történt? Miért nem mozdulunk? A magyaroknak azt mondom, hogy nincs háború, a bevándorlás, a migráció kérdése, ez nem háború. Európai Unió tagjának lenni, ez azt jelenti, hogy tiszteletben kell tartani az európai értékeket. Nagyon fontos, hogy megadják a választ a tanács kérdéseire. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, most pedig megadom a szót Olaf Stuggernek az INF részéről. Köszönöm szépen, elnök úr. Tisztelt elnök úr. Hamarosan európai választásokra kerül sor, és Németországban, Magyarországon a választási részvétel elég magas volt, és elég sokan szavaztak Orbán Viktorra. Egy jelentős többség. Itt most 70%-os részvételt akarunk az európai parlamenti választásokon, mint ami volt a magyar választásokon? Hát ez mégiscsak álomszerű. Nem, most nem ez a legfontosabb problémánk, amivel foglalkozunk ezen a napirendi vita alapján. Orbán Viktor a határokat akarja megvédeni, a saját embereit akarja megvédeni, az ő biztonságukat tartja fontosnak. Egy olyan miniszterelnök, aki a saját népének a biztonságát tartja fontosnak, azt nem bíróság elé kell citálni, annak szobrot kell emelni. Ez a lényeg. Van valami marzs a költségvetésben? Hogyan tudnánk finanszírozni azt, hogy Orbán Viktornak szobrot állítsanak? Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Most pedig megadom a szót Balczó Zoltánnak, a Függetlenektől. Köszönöm a szót. A Magyarországon létrejött Orbáni rendszer a hűbéri láncolatra és a korrupcióra épít, fokozatosan lebontja a jogállamot, és kiszabadította a gyűlölet szellemét a palackból. A Jobbik Magyarországért mozgalom a legnagyobb ellenzéki párt képviselőjeként meggyőződésem, hogy politikai küzdelmünket nem itt, Brüsszelbe kell megvívnunk, hanem otthon, a magyar emberekkel együtt, minden alkotmányos eszközt felhasználva Orbán Viktor rendszerének leváltása érdekében. Köszönöm. Dziękuję bardzo. Köszönöm szépen. Most az egyéni felszólalásokra térünk át. Barbara Kudrycka, tessék. Köszönöm, elnök úr. A jog a legfontosabb eszköz, ami lehetővé teszi politikailag, ideológiailag nagyon eltérő helyzetben az Európai Uniós együttműködést. Don Kestner, ahogy mondta, nagyon fontos az, hogy különbözőek vagyunk, hogy egyébként pedig alternatív világ fog születni, hogyha felborítjuk az európai értékeket, akkor vége lesz a demokráciának. Nem értem, hogy a magyar kollégák miért nem tudják a kormányfőt meggyőzni arról, hogy legalább mutassa azt, hogy kompromisszum kész, és miért nem győzik meg arról, hogy helyreállítsa az alapjogok helyzetét. Akkor a következő kérdésem lenne a kollégákhoz. A belső helyzet eszkalálódik rabszolga jellegű szabályokkal. Elutasítják a kompromisszumot. Engedik, hogy elmenjen, illetve elüldöznek egy nagyon jó egyetemet az országból. Mindenki ennyire cinikus, vagy azért van maguk között valakinek egy minimális felelősségérzete még? Köszönöm szépen, Szanyi Tiboré a szót. Köszönöm szépen a szót, elnök úr. A 30 évvel ezelőtti magyarországi rendszerváltás néhány ifjú szereplője
azaz a Fidesz akkori és egyben mai vezetői, időközben hazám idősödő és dúsgazdag földesuraivá, iparváróivá váltak. Ezek az urak azóta kormányra kerülve a szovjet blokk egykori úgymond legvidámabb barakját Európa új síralomházává változtatták, az Európai Unió finanszírozása és fokozódó döbbenete közepette. Az elmúlt közel egy évtizedben ez a korrupt, pénznyelő csoport az emberi jogokat emberi jogfosztottsággá alacsonyította, a tudást pedig ostobaságokká torzította. A helyzet sajnos még rosszabb lett a legutóbbi fél év során. Például a hatalom fegyveres verőemberei a jelenlétemben, s mi több élő videóközvetítéstől sem zavartatva, képviselőket ütlegeltek a köztelevízió épületében, a vádhatóság pedig most bűncselekmény vádjával fenyegeti az áldozatokat. Soros György ügynökeinek minősítve őket. Nagyjából ezt tudjuk jelenteni az új rabszolgák új országából, nevezetesen Magyarországról. Egyetlen jó hír, elnök úr, hogy a nemzeti demokratikus ellenállás fokozódik. Köszönöm szépen. Dziękuję bardzo, pan poseł Benedek Jávor. Köszönöm, elnök úr. Orbán Viktor megfutamodott a mai vitától. Ez érthető, hiszen nincs már mit mondania. Vagy meg kellene tagadnia a 9 év kormányzását, vagy tovább provokálnia a magyar demokrácia állapotáért aggódó európai intézményeket. Orbán azzal érvel, hogy ez a vita már az EP kampány része, és ez elfogadhatatlan. De én felteszem neki a kérdést. Mi lehet fontosabb Európában kampányon kívül vagy azon belül, mint az unió alapjait jelentő értékek védelme? Miről kéne beszélni kampányban és kampányon kívül, ha nem arról, hogy Magyarországon 9 éve folyamatosan ássák alá a magyar állampolgárok alapszerződésekbe foglalt jogait és közösségünk értékeit? Szeptember óta a helyzet Magyarországon fénysebességgel romlott. A média végletes központosításától a fideszes bíróságok felállításán át az állami számvőszék ellenzéki pártokra való ráküldéséig. Minden más lehullott már Orbán féle autokráciáról, és felsejlenek mögötte Vlagyimir Putyin rendszerének arcvonásai. Minek kell még történnie, hogy végre mindannyian az EPP és az Európai Tanács is komolyan vegye azt a fenyegetést, amit Magyarország illiberalizálódása egész Európára jelent, és fellépjen ellene? Dziękuję bardzo, pani posłanka Malin. Köszönöm szépen, Kamalin Björk képviselő következő. Köszönöm, elnök úr. Azt látjuk az országban, hogy Orbán és a pártja egyre erősebb nyomást gyakorol azokra az emberekre, akik másképp gondolnak, nem kormányszervezetekre, egyetemi oktatókra. De azt is látjuk, hogy az ellenzék erősödik, és ez jó. Nagyon sokan támogatják az ellenzékeket itt Európából, más tagállamokból, és az Európai Parlament részéről is. És most már vissza kell ütni. Más kollégákat és jómagamat is a Fidesz ellenzéknek, ellenségnek nevez meg. Ez ilyen marxi jellegű föllépés. De azt kell, hogy mondjam Orbán úrnak, hogy mi tiszteletben tartjuk az emberi jogokat, a jogállamiságot, nem akarjuk elfogadni a rasszista projektjeiket itt az Európai Unióban. És mi továbbra is föl fogunk állni, és igenis föl fogunk szólalni a médiaszabadságért, a nők jogaiért, a migránsok jogaiért. És pontosan ezek a legfontosabb témák egy választási kampányban. Ezért vannak választások. Az jogállamiságot, demokráciát, alapjogokat szolgáljuk. Igen, ezek fontos témák a választás idején is. Köszönöm szépen, Morvai Krisztinája szó. Köszönöm szépen, kedves Sargentini kisasszony, legyen kedves körülnézni a teremben. 751 európai parlamenti képviselőből körülbelül egy tucatnyi van jelen, ők is főként magyarok, tehát kvázi hivatalból vannak itt. Vonja le a konzekvenciát, senkit nem érdekel most már a maga szerencsétlenkedése, a próbálkozása, a Magyarország elleni támadása elbukott. Javaslom, keresse magának új témát, és mivel az emberi jogok az ön kedvenc szakterülete, az enyém is egyébként, ajánlom mindjárt a tömeges rendőri brutalitásoknak a témáját. Az önök kedvence, a példakép, Emmanuel Macron,
rendőreivel ugyanazt csináltatja, mint amit mi Magyarországon elszenvedtünk 2006 őszén, illetve 2002 és 10 között, szemeket lövet ki. 15 ember vesztette el a szemevilágát, 80 ember szenvedett el súlyos felsérülést. Az önök kedvenc országában kedvenc politikusuk így kezeli a szabadságjogaikat, gyakorlókat. Forduljon most már ő feléjük. Köszönöm, Sargentini asszony. Dziękuję bardzo, pani. Köszönöm szépen. Grazie bardzo. Ingeborg Grassley a szó. Tisztelt elnök úr, tanácselnök asszony, alelnök úr, miért vagyok én itt? Én azért vagyok itt a Költségvetési Ellenőrzési Bizottság részéről, mert engem aggaszt, hogy mi lesz az európai pénzek sorsa Magyarországon. Nagyon sokat lehetne ezekkel elérni, kevesebb legyen a munkanélküli, növekedjenek a bérek, ez volt az elképzelésünk. Miért aggódunk? Azért aggódunk, mert az európai pénzeket nem tudjuk úgy megóvni, megvédeni, mint ahogy szeretnénk. Magyarországon probléma van a csalással, az áll legális közkiírásokkal, pályázatokkal, és azzal is, hogy a bíróságon nem megfelelően kezelik ezeket a kérdéseket, mert esetleg olyanok is implikálódnak ebben, akiket védeni akarnak. A magyar kormány nagyon keveset tesz az ügy érdekében, vagy néha semmit, úgyhogy a tanácselnökét arra kérem, hogy kezdődjön meg a jogállamisági vita, hogy készüljön el ez a rendelet, és a tegnapi korrupciós index szerint Magyarország világszerte 64. helyen van, alig Görögország előtt. Görögországban azonban javul a helyzet, Magyarországon romlik, és európai szinten Magyarország a harmadik utolsó helyen van. Azt gondolom, hogy ez szomorú. Magyarország ennél sokkal többet tud teljesíteni. Fontos lépés lenne, hogyha Magyarország csatlakozna az Európai Ügyészség hivatalához. Nem lehet a korrupciót eltűrni. Nagyon köszönöm Timmermans úr, hogy meghallgatott, és nagyon fontos ez számomra. Köszönöm. Köszönöm szépen, most pedig Grassley asszonynak köszönjük, és most pedig Niedermüller Péter. Néhány nappal ezelőtt a magyar miniszterelnök soros szeánsznak, a külügyminiszter pedig politikai színjátéknak nevezte ezt a mai vitát. Azt gondolom, ez a két megjegyzés pontosan mutatja a jelenlegi magyar kormány demokrácia felfogását. A miniszterelnök távolléte egyben annak is bizonyítéka, hogy Orbán Viktor nem mer szembenézni az Európai Parlamenttel. Orbán fél a demokráciától, fél a demokratikus vitától. Ezért számolta fel a médiaszabadságot és a független igazságszolgáltatást, ezért nem tesz semmit a már a családját is elérő korrupció ellen, ezért igyekszik ellehetetleníteni a civil szervezetek működését, ezért akarja az ország szekerét különböző autoriter rezsimekhez és diktátorokhoz kötni. Orbán az Európai Parlamenttel nem tárgyal, de elutazik Brazíliába, vagy éppen Fehér Oroszországba. Orbánnak semmi nem számít, csak a hatalom, ezért elárulja saját országának az érdekeit, a demokráciát, az európai értékeket. Mi itt az Európai Parlamentben nem segítkezhetünk ez a politikához. Világosan ki kell mondani, ennek a politikának nincs helye az Európai Unióban. Köszönöm, elnök úr! Dziękuję bardzo. Köszönöm szépen. Christoph Hansen a szótársék. Köszönöm, elnök úr. Ha Magyarország ma akarna csatlakozni az Európai Unióhoz, akkor a csatlakozási kritériumoknak nem felelne meg. A magyar kormány kriminalizálja azokat, akik segítik a menedékeseket. Ugyanakkor Nikola Gruevski, akit korrupciót elítéltek, politikai menekült jogot kapott, és így el tud menekülni az igazságszolgáltatástól, sőt magyar állampolgárságot is kapott. Egy európai egyetemet is elüldöztek az országból. Hölgyeim és uraim, nagyon hosszú a lista, és nagyon jól ismerjük ezeket a témákat, ahogy Sargentini asszony és több más kolléga is említette. Az Európai Parlament évek óta kéri a magyar kormányt, hogy térjen vissza a jogállamiság útjára, és hiába. Most már elég volt a szavakból. Azok az országok, ahol a jogállamiságot nem tartják tiszteletbe, ott ennek pénzügyi következményei kell, hogy legyenek, hiszen meg kell, hogy feleljen mindenki az alapjogoknak. A tanácshoz intézem a szavaimat,
meddig kell még várnunk arra, hogy a hetes cikk szerinti eljárást elkezdjék? Meg kell védeni a közös érdekeinket. Köszönöm. Dziękuję bardzo. Köszönöm. Carlos Coelho a szó. Köszönöm, elnök úr. Az Európai Unió nem csak egy közös piacot jelent, hanem közös értékeket is jelent, amely a alapjogi chartában és a szerződésekben szerepelnek. Szeptemberben beszéltünk utoljára erről a témáról. Azóta a legtöbb újságot nacionalizálták, állami tulajdonba helyezték a médiát is, rádiókat, továbbra is embertelen módon kezeli a menekülteket. A kormány, az elnök megszakította a felszólalót, hiányzik az angol tolmácsolás, és a lengyel is. Tessék, akkor folytathatja. Talán újra kéne kezdenem, elnök úr? Csak az utolsó mondatot ismételje meg. Szeretném inkább újra kezdeni, mert nem volt tolmácsolás mindegyik nyelven. Elnök úr, köszönöm. Az Európai Unió nem csak egy közös piac, közös értékeket képvisel, amelyek az alapjogi chartában és a szerződésekben szerepelnek. Szeptemberben tárgyaltunk utoljára erről a témáról. Azóta a legtöbb újságot, tévét, rádiót a magyar kormány államosította, bezárt egy egyetemet, és embertelen módon kezeli a menekülteket. A kormány továbbra is ellenébe lép fel a jogállamiságnak, és ez károsítja a magyar állampolgárokat és az összes európait. Rossz példát ad Orbán, mások is csatlakoznak hozzá. Látjuk Lengyelországban, Romániában, vagy akár Szlovákiában, Máltán a fejleményeket. Elnök úr, cselekednünk kell. El kell fogadnunk egy monitorozási eszközt, amely nyomon tudja követni az alapjogi jogsértéseket. Az alapokból adott támogatást az alapjogok tiszteletben tartásához kell kötni. A tanácstól azt kell, hogy kérjük, hogy kezdje el a hetes cikk szerinti eljárást, ahogy ez a szerződésekben is szerepel. Az alapjogok, a szabadságjogok nem csak szép szavak, ezek olyan értékek, amelyek az identitásunk alapját képezik. A mi identitásunkat fenyegeti most ez a helyzet, úgyhogy bátra kell, hogy legyünk, hogy ezt megvédjük. Köszönöm. Köszönöm. Elnézést, képviselő. Egy kis technikai probléma volt, de megoldottuk. Gálkingálja a szó. Niedermüller úr felszólalása azt juttatta eszembe azt a magyar viccet, hogy nyuszika, van sapka a fejeden, nincs sapka a fejeden, teljesen mindegy. Úgy is hibás vagy, úgy is kapsz a fejedre. Ha itt a magyar miniszterelnök, az a baj. Ha nincs itt a magyar miniszterelnök, az a baj. Minden elhangzott vált nevetséges, és ezt mindnyájan tudják itt kollégák. Teljesen mellőzik a tényeket, hiszen akkor nagyon sok tagállam ellen lehetne jogállamisági eljárást indítani, ha ezek valóban számítanának és egyenlő mércével méretnének. Mint ahogy nagyon jól tudjuk, hogy nem államosították a sajtót Magyarországon, és nem zártak be egyetemeket, mint ahogy CEU Magyarországon akkreditált képzései továbbra is ott maradnak és működnek. Ezt mindnyájan tudják, csak ezek a tényekről mindig megfeledkeznek. Ürügy ez a vita. Ürügyként szolgálnak a Magyarországon zajló frusztrált ellenzéki performance-nak, amely a szélső jobbtól a szocialistákit mindenkit magába foglal, mégis egyre fogyatkozó támogatottságú. Ez az egész vita pedig, ami itt zajlik, nem más, mint az ő nevetséges produkciójuk európai szintre emelése, amit bevándorláspárti kollégáik arra használnak, hogy fokozzák a nyomást Magyarországra, mert nem akarunk beállni a bevándorló országok sorába. Ahogy Sargentini asszony minap nyilatkozta, minden ugyanolyan jogok illetik meg a magyar állampolgárokat, mint Madame más Gall, time is over, sorry. Akkor a magyar állampolgárokat megilleti az a jog, hogy no, végre Sargentini asszony. Köszönöm. Köszönöm szépen, most átérünk a szabad, a spontán felszólalásokra. Szolgor Csaba az első. Ez a mai vita egy újabb bizonyíték arra a kettős mércére, aminek alkalmazása egyes tagállamokkal szemben sajnos már gyakorlattá vált ebben a házban. Rendre olyan kérdések mentén fogalmaznak meg bírálatokat Magyarországgal szemben,
amelyek több tagállamban is létező gyakorlatként működnek, például a túlóra szabályozás vagy a közigazgatási bíráskodás. Ráadásul egyértelműen félinformációkkal, túlzásokkal és sok esetben álhírekkel próbálják befolyásolni a közvéleményt. Nem gondolhatják önök sem, hogy az Európai Unió előnyére válik, és a tagállamok közötti kohéziót segíti, ha az állampolgárok valós problémái helyett ilyen partalan politikai vitákkal foglalkozunk. Miért nem foglalkoznak például azzal, hogy Romániában igenis a Marosvásárhelyi Egyetemen a diákokat folyamatosan vegzálják, nem engedik vizsgáztatni, a magyar kart nem akarják létrehozni. Az Európai Parlament hitelessége sérül az állampolgárok szemében, amikor ennyire a szakmai szempontokat mellőzve, pusztán politikai és választási célokat követve kezelnek egy kérdést. Főként, ha rendre ugyanazon ország kapcsán kerül ez elő. Nem méltó a parlamenthez. Köszönöm. Dziękuję bardzo, pan poseł Juan López Aguilar, bardzo proszę. Köszönöm szépen, López Aguilar képviselő. Elnök úr, Timmermans alelnök úr. Amióta a Lisszaboni szerződés hatályba lépett, az első alkalom, hogy az Európai Parlament nagy többséggel, kétharmados nagy többséggel elfogadta azt a kezdeményezést, hogy aktiválni kell a hetes cikket, az egyes bekezdés Magyarországgal kapcsolatban. Ami Orbán Viktor kormányának a cselekvését csak putinizálódásnak lehet nevezni, és ez nem felel meg az Európai Unió alapértékeinek. Agresszió a pluralizmus ellen, tisztelet hiánya a kisebbségekkel szemben, támadás a tájékoztatás szabadsága ellen, az oktatás szabadsága ellen, a helyzet romlik. Timmermans, én azt kérem, hogy amikor a tanács a bizottsággal együtt dönt, hogy ennek az Európai Parlamenti kétharmados döntésnek milyenek lesznek a következményei. Ugye az Európai Parlament tette meg ezt a kezdeményezést. A három intézménynek közösen kell fölépnie, közösen kell kimondania, hogy nem szabad hagyjuk, hogy az Orbán-féle kormány putinizálódjon. Köszönöm szépen. Rozsa Tumácsi, szél szó. Köszönöm szépen, elnök úr. Az Európai Unió különböző tagállamok egy közössége, ezek az országok különbözőek, különböző utakon haladnak. Vannak közös érdekeink, vannak közös jogszabályaink, de vannak a kultúránkban és a mentalitásunkban is különbségek. Hogyha folyamatosan az egyetemes tulajdonságokon lovagolunk, akkor ezzel csak eltávolodunk egymástól. Magyarország hosszú és gazdag hagyományokra és történelemre tekint vissza. A magyar nemzet olyan hatalmat választ, amilyet szeretne, és ez a hatalom olyan programot hajt végre, amelyhez legitimitást kapott a választásokon. A polgárok joga, hogy békésen tüntessenek, hogyha nem értenek egyet a kormánnyal, és használhatják az alkotmányos eszközöket. A kormánynak ezt lehetővé kell tennie, ugyanakkor nekünk kell segítenünk abban, hogy mindenki élhessen a demokratikus jogaival. Minden egyéb a magyar nemzeten múlik. Az Európai Uniónak nem szabad aláásnia a demokráciát egy szuverén országban. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Epitideos képviselője a szó. Köszönöm, elnök úr. Az Európai Unió elítéli a magyar kormányt, mert az megszegi a jogállamiság alapelveit és az alapjogokat. Úgy gondolom, hogy a valós oka azért, mert ilyen megközelítést követ az Európai Parlament, az az, hogy Magyarország nem ad a menekülteknek menedékjogot. Továbbá a nem kormányszervezetek manipulálják a migráns áramlást, ez egy másik ok. Úgy gondolom, hogy ezek a gyökérokok. De valójában mi is történik? A magyar kormány a saját állampolgárait védi. Nem úgy, mint a görög kormány, amely enged a külső nyomásnak, és beengedi a migránsokat. Görög hatóságok
ugyanakkor nem tudnak méltó fogadtatást biztosítani a számukra. És ez a nagy különbség Magyarország és Görögország között, aztán meglátjuk, hogy melyik működik jobban. Elnök, köszönöm szépen, Tőkés Lászlói a szó. Elnök úr, a zöldek és cinkos elvtársaik által kikényszerített újabb magyarellenes parlamenti vita a hetes cikk szerinti jogállamisági eljárást kezdeményező Sargentini jelentés egyenes folytatása. Az illegális migrációt visszautasító Magyarország ismételt pellengérre állítása nem más, mint a balliberális bevándorláspárti politikai erők célzatos választási kampányrendezvénye. Ennek a magyarságunk megbélyegzésére irányuló áldemokratikus forgatókönyvnek a leggyalázatosabb szereplői azok a nemzetidegen magyar ellenzéki képviselők, akik régi kommunista gyakorlatot követve odahaza puccsista demonstrációkkal igyekeznek destabilizálni a társadalmi rendet, idekint pedig gátlástalanul denunciálják saját hazájukat. Ne hallgassanak reájuk! Éljen Magyarország! Éljen Európa! Dziękuję bardzo, bardzo proszę pan. Köszönöm szépen. Marek Jurik képviselője a szó. Tisztelt elnök úr, tisztelt Timmermans elnök úr, újra a vitát folytatunk az emberi jogok, a jogállamiság helyzetéről Európában. Lengyelországról, Magyarországról beszélünk. Gondoljuk végig, hogy mi is történt itt Magyarországgal szemben. Ma az európai hatalmak azok, amelyek fenyegetik a kormányokat. A szerződések egyértelműen kimondják, hogy a hetes cikk aktiválásához arra van szükség, hogy a többség megszavazza ezt, de a parlamentnek a hatóságai azt mondják, a parlament vezetősége azt mondják, hogy tiszteletben tartották az ezzel kapcsolatos előírásokat. Olyan módon járnak itt el, mint ahogy a totalitárius rendszerekben jártak el. Ez egy új, teljesen újdonság, sőt, még a totalitárius országokban sem szoktak ilyeneket kitalálni a szavazással kapcsolatban. Egy demokrácia, az a fajta demokrácia, amiről Orbán beszél, az itt nem működik. Elnök, lezártuk így a spontán felszállásokat, és most meghallgatjuk Timmermans alelnök urat, akinek válaszadási joga van. Köszönöm szépen, elnök úr, hadd reagáljak néhány dologra először is. Akik azt mondják, hogy nem történik itt semmi, nem kell itt nézelődni, mert ez csak egy politikai játszma, hát hadd mondjam el még egyszer, amit a bevezetőmben mondtam. Nagyon specifikus kérdéseket, konkrét kérdéseket vizsgálunk meg, kérdéseket teszünk föl, és ezekre a kérdésekre választ várunk. És azt gondoljuk, hogyha ezek a válaszok nem felelnek meg az európai jognak, akkor eljárunk. Ez a stop soros törvény, ezzel kapcsolatban konkrét kérdéseink vannak. Aztán az Európa, a CEU USA által akkreditált programjának áthelyezése Magyarországról, ezt is megvizsgáljuk. Valaki azt mondta, hogy hát ezzel kapcsolatban nem történt semmi. Hát hogy, dehogy is nem történt semmi. Aztán a több mint 400 médium összevonása, és anélkül, hogy a hatóság megvizsgálhatta volna, hogy ez megfelel-e a hatályos jogszabályoknak, hát akkor ezzel mi a helyzet? Aztán a jogrendszer kérdése, a bíráskodás kérdése, ezzel kapcsolatban konkrét kérdéseink vannak, a túlóra törvény, konkrét kérdéseink vannak ezzel kapcsolatban, hogy ez megfelel-e az európai jogszabályoknak, vagy nem. És itt most elvi szempontokról, elvi pontról, elvi dologról van szó. A demokráciáról gyakran úgy beszélnek, hogy mint ez egy indok arra, hogy ne feleljünk meg az európai törvényeknek, de a demokráciának nem ez a természete, nem így működik az Európai Unió.
Magyarország szerencsére, és ez egy nagyon jó döntés volt, úgy döntött önállóan, függetlenül, hogy az Európai Unió tagjává válik. Ez az ő döntésük volt, a parlament ezt ratifikálta, a népszavazás megerősítette. Most, hogyha úgy történnek, úgy döntenek, hogy egy szerződésen alapuló szervezet tagjává válnak, amely az Európai Unió konkrétan, ezzel a döntéssel vállalják azt, hogy követik a szabályokat. Az Európai Bizottságnak az a feladata, hogy megvizsgálja konkrétan, hogy a tagállamok betartják-e a törvényeket, a szerződést, vagy nem. És a szerződés világosan fogalmaz számos kérdésben konkrétan a jogállamisággal. A 2-es és a 19-es cikk világosan beszél a hatalmi ágak szétválasztásáról, a média függetlenségéről, stb. Ezt nézzük meg, ezt vizsgáljuk. Most itt nem arról van szó, hogy egy ország ellen harcot folytatunk, aki nem akar migránsokat befogadni. Nem arról van szó, hogy egy tagállami demokráciát támadunk, vagy a kulturális sokszínűséget. Nem. Itt elszámoltatásról van szó. Egy olyan dologban számoltatunk el egy országot, amely dolgot ők maguk vállalták magukra. Senki nem kényszerítette Magyarországot arra, hogy az Európai Unió tagjává váljon. És ez a lényeg, és ez a szépsége ennek a szervezetnek. Senki nem kényszerít senkit arra, hogy tag legyen. Magyarország nagyon sokat, sok előnyt tapasztal ezzel kapcsolatban, hogy az Európai Unió tagjává válik. Nagyon sok más ország szolidáris Magyarországgal, és mindent megtesz annak érdekében, hogy felvirágozzon, és növekedjen. De ennek, itt nem csak jogok vannak, hanem kötelezettségek is. A kötelezettségek szerepelnek a szerződésben, és az európai intézmények, a tanács, a parlament és a bizottság feladata az, hogy egymást elszámoltassák, ami az Európai Uniós jogszabályok betartását illeti. Pontosan ezt csináljuk most, mint minden más országgal szemben, Magyarországgal szemben is, ennél többről sem és kevesebbről sincs szó. Köszönöm. Dziękuję bardzo, panu wiceprzewodniczący. Köszönöm szépen, bizottsági alelnök úr. És most a tanács nevében meghallgatjuk Csoltasszonyt. Tisztelt képviselők, hölgyeim és uraim! Szeretném biztosítani önöket még egyszer arról, hogy az elnökség és az egész tanács nagyon fontosnak tartja azt, hogy a jogállamiságot, az alapjogokat védjük. Ezek állnak a mi aggályaim középpontjában. Tájékoztatjuk önöket a fejleményekről, és biztosíthatom a képviselőteket arról, hogy a tanács különös figyelmet fog szentelni az itt elhangzott véleményekre, amit a mai vitában hallottunk. Halljuk, meghallottuk a kérésüket, és nyitottak vagyunk a pragmatikus megközelítés tekintetében. Még egyszer szeretnék köszönetet mondani a figyelmükért. Kiitokset neuvoston edustajalle ja... Köszönöm szépen a tanács képviselőjének a válaszadását.